Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, ahol kezdő vagy haladó nyúltartók, vagy hobbi nyuszitartók, illetve nyúltenyésztők is igen hasznos infókat találnak a nyúltartás, nyúltenyésztés rejtelmeiről, a nyulak betegségeiről, ezek megelőzéséről, az etetés, hízlalás, szaporítás, és még sorolhatnám, tehát minden olyan fontos dologról infót találsz itt, ami szükséges ahhoz, hogy te is megtanuld, vagy ha már tudod, hogy hogyan kell, akkor még sikeresebbé, még fenntarthatóbbá tudja tenni a nyulászatodat. A mai videó témája a nyulak férgesedése, a nyuszik parazitái, tehát folytatom tovább a nyulak betegségei sorozatot. De mielőtt belevágunk, kérlek iratkozz fel a csatornámra, hogy ne maradj le a további videókról, és ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, írd meg, hogy mi volt az új a számodra, amit esetleg hallottál, te eddig hogyan küzdöttél, hogyan védekeztél az ilyen problémákkal szemben. Még egy fontos info, mivel már Isten kegyelméből több mint 3000 feliratkozója van a csatornának, ezért kérem a megértéseteket, mivel eddig igen sokan fordultatok hozzám, így privátba, különböző kérdésekkel, amikre ti is jól tudjátok, igyekeztem folyton válaszolni, ahogy csak az időm engedte. A mai naptól viszont, mivel az én kapacitásom és energiám is véges, ezért csak a csatorna tagjainak fogok válaszolni a megkereséseikre és a kérdéseikre. Kérlek ezért ne haragudjatok meg rám, és kérlek, ha nem okoz nehézséget, akkor egy kávé vagy egy fél kávé áráért légy te is csatornatag, mivel ezzel is támogatod a későbbi munkámat. Magamról még annyit, hogy 2000 óta foglalkozom nyulakkal, és 2015 óta tenyésztem is őket. Jelenleg átlagosan 600-800 darab nyúl kerül ki a gazdaságomból, vagy hús, vagy tenyészállatként. Illetve értékesítek még nyúlkolbászt is kisebb mennyiségben, és különleges pácolt füstölt nyulat is, aminek a húsa omlós és csodálatosan finom. A részleteket szintén megtalálod a csatornámon. Még egy dolog, március óta japán fűrjeket és texasi fűrjeket is elkezdtem tartani, tenyészteni, tehát ebben a témában is találsz különböző videókat. De beszéljünk akkor a nyulak férgesedéséről, a nyulak férgeiről. A paraziták nem kívánatos vendégek, hiszen kiszívják gazdájukból a tápanyagokat. Ezek a gazdák lehetünk mi magunk, vagy akár a háziállataink is. Megkülönböztetünk külső és belső parazitákat, ma ezeket a kártevőket, a belső kártevőket vesszük szemügyre. A belső élősködők ugyanis nagyon gyakran az emésztőrendszerben telepednek meg, ez a parancsnoki központjuk és egyben az étkezőjük is, ahol rendszeresen táplálkoznak gazdájuknak a kárára. Sajnos a mi kedvencünk is ki van téve nem kívánatos élősködők támadásának, amelyek általában táplálékon keresztül jutnak be a kisállatunknak a szervezetébe. Amit tudnunk kell, hogy a paraziták nagyon ellenállóak, és a gazda szervezet testén kívül is igencsak jól érzik magukat, és türelmesen várnak az újabb lehetőségre, azaz egy éhes nyúlra. Gyanítom, hogy a kutya vagy a macska féregtelenítése vagy féreghajtása mindenkinél általában egy normális dolog. Még ha el is felejtjük, valahogy a lelkünk mélyén mindig tudjuk, hogy egy idő után valahogy el kellene mennünk az állatorvoshoz egy megelőző féregtelenítésre. De a nyulak esetében azért már egy kicsit más a helyzet. Ugyanis a szőrös barátunk esetében kijelenthetjük, hogy a féreghajtás rendszerességét és az indokoltságát illetően nagyon megoszlanak a vélemények. Sőt, vannak olyanok is, olyan nyúltartók vagy nyúltenyésztők, akik soha nem csinálják, mert nem is tudtak róla, hogy ez szükséges. Általában nyár után viszont már indokoltnak tűnik a féregtelenítés, mert nyáron a rétekről és kerti gyepekről levágott fűvel etetjük a kedvenceinket, amelyben élősködők peté is lehetnek, és általában vannak is. Elég, ha a növényt egy kóbor kutya vagy macska ürüléke szennyezte be, de akár a cipőnkön vagy a kezünkön is átvihetjük az élősködők petéit. Egyes paraziták a porban lebegnek, és könnyen bejutnak a nyúl emésztőrendszerébe. Hát sajnos kisállatunk emésztőrendszerébe megbújó parazita jelenlétét nem mindig könnyű kimutatni. Tény, hogy néha megfigyelhetjük a galantféreg tagjait a székletben, de ez nem mindig jellemző, tehát nem mindig feltűnő. Ugyanakkor van néhány figyelmeztető jel, amely jelezheti a parazitának a jelenlétét. És az ilyen SOS jelek számunkra a következők lehetnek. Az első mindenképpen az apátia, amikor a nyúl nem foglalkozik semmivel, nem érdekli semmi, egyszerűen gubbaszt, ül és nem csinál semmit. A másik az étvágytalanság.
Egyszerűen nem tudsz rájönni, hogy miért nem eszik a nyulad. Nem úgy eszik, ahogy eddig evett. Nem úgy fejlődik, ahogy eddig fejlődött. Jöhetnek különböző bőrelváltozások, akár nem tudom, sebek jelennek meg a bőrön, pikkelyesedés jelenik meg a bőrön, vagy rühesedés. Én már találkoztam ilyen rühesedéssel, és ami fontos még és nem utolsó sorban a fogyás. Egy az egybe a kedvencünk, vagy a nyulaink elkezdenek lefele fogyni. Itt már azért tegyük fel a kérdőjét, hogy valami van. És a fenti tünetek észlelésekor mindenképpen vizsgáljuk meg közelebbről az állatot, vizsgáljuk meg az állatnak, ha kell, a székletét is, és figyeljünk arra is, hogy mindenképpen a környezetében lévőket is, mert ha a mi nyulunknál van, és főleg mivel ketreces tartásban vagyunk, akkor nagy valószínűséggel a mellettük lévő nyulaknál is van. Férgek esetében 3 fő csoportról beszélünk, és ezeket egyesével fogom most tárgyalni. Hát az első ilyen problémát a méhtej, vagy más néven élősködő laposféreg okozza. Minden olyan helyen, olyan tenyészetben előfordulhat, ahol füvet adunk a nyulaknak, vagy szárított szénát. Főleg az olyan helyekről betakarított vagy kaszált füvekről van szó, ahol vadállatok is, vagy mint említettem, akár kutya vagy macska is megfordul. A nyúl rendkívül fogékony a májmétejre, tehát biztosan le is fog betegedni tőle. A második csoport ez a galantférgek csoportja, ezt viszont kétfelé kell választani, tehát 2 csoportba kell sorolni. Első esetben a nyúl vastagbelében akár 30, de 80 cm hosszú, kifejlett férget is találhat. A nyúl ilyenkor a parazita szempontjából a végleges gazdatest. A galantférgesség másik formájában a nyúl a féreg fejlődése szempontjából feltétlen szükséges, úgymond köztes gazda szerepét tölti be. A kifejlett féreg már valamilyen ragadozó, vagy kutya, vagy róka vékony belében lesz megtalálható. A féreg lárváját viszont a nyúl hasüregében, a hashártyáján találjuk meg, ilyen borsószemre hasonlít. Figyeljetek oda, amikor felvágjátok a nyulat, hogy találtok-e benne ilyet, egyenként pedig csoportosan ilyen szőlőfürtre emlékeztető formában, tapadó, áttetsző hólyagban található. Mindenképpen javaslom, hogy nézzétek meg, én már találkoztam ilyennel, és az egész nyulat ki is dobtam, tehát le is fertőtlenítettem utána a teljes állományt. A leírtakból következően ez a parazita a megbetegedést az ártan tartott és mesterségesen összeállított takarmánnyal etetett nyulak esetében nem fog jelentkezni. Tehát magyarra lefordítva, ahol táppal etetnek, vagy nagyüzemi helyről, tehát olyan helyekről vásárolják a szénát, ahol például nagy területen terem a lucerna, nagyon kicsi a valószínűsége, hogy ott kutyák mászkáljanak, esetleg vadállatok, és hogy fertőzést kapjanak a nyulak tőle. A harmadik ilyen csoport a mételyekhez és a galantférgekhez képest sokkal gyakrabban lehetnek jelen a bélcsatornában, ezek a különböző fonalférgek. Tehát ezek a legnagyobb valószínűséggel lesznek benne a nyulak székletében és a nyulak gyomrában. Ezek a gyomor, a vékony és a vastag bélnek a lakói. Fejlődésük közvetlen módon közti gazda nélkül bonyolódik le, tehát nincs szükségük még egy gazdára, és nagyon fontos, hogy amikor nagy tömegben, kis helyen együtt tartunk nyulakat, akkor ez elősegíti a gyors fejlődésüket és a fertőzésnek a súlyosságát. Ilyenkor azért elég szép elhullás is lehetséges. Az egyik leggyakoribb, ez a nyúl hegyes farkú férge, amely megtalálható az egérnél és a patkánynál is. A nyulak az érett petékkel, lárvákkal szennyezett takarmány és ivóvíz elfogyasztása útján fertőződhetnek meg. A köztudottan, ha nyulak fertőződnek meg, akkor nagy valószínűséggel, hogy saját bélsarukat is el szokták néha fogyasztani, hogy lényegében ezáltal a fertőzöttségüket folyamatosan fent tudják tartani. A nyúlba élősködő 4 vagy maximum 10 mm hosszú, tehát fehéres színű, áttetsző Pastulurus férgek nem tapadnak hozzá a bél nyálkahártyájához, tehát az a nevük, hogy Pastulurus férgek, tehát azt nem sebzik el, a táplálékukat nem a nyúltól elvont testnedvek és a vér képezi, mint más parazitáknál,
hanem csupán a vakbélben található hasznos baktériumokat fogyasszák. És aki tudja, hogy hogyan működik egy nyúlnak valóságban az emésztő rendszere, akkor az jól tudja, hogy ez az egyik legnagyobb pusztítás, amit elvégezhetnek egy nyúlnál. A betegségre utaló klinikai tünetek, ilyen mint az étvágytalanság, ugyanúgy, mint a korábbiaknál, tehát ez általában parazitákra jellemző, hasmenés, spontán féregürülés, tehát látni fogjátok, és ezért is néha meg kell vizsgálni takarításkor a bogyóit, hogy van-e benne akár ilyen férgek az ürülékébe. És hogyha beadod neki a szert, akkor biztos lehetsz benne, tehát azt a gyógyszert, ami féreghajtó hatása van, hogy utána látni fogod, hogy van benne. Ö, Fontos az, hogy a megelőzésre is érdemes időt szánni, a megelőzésre is érdemes energiát fektetni. Én jelenleg, amit használok, és ami az én ismeretségi körömben bevált, és tehát nem is egy drága dolog, nem tudom Magyarországon ez mennyibe kerül, az Invermectin alakú injekcióba beadott szerek. Egy 10 milliliteres kiszerelés ugyanis közel, hát olyan 70-100 nyúlra elegendő, annak függvénye, hogy mekkora ez a nyúl. Ugyanis injekció formájában bőr alá kell juttatni, és mindössze egy 10 kilós nyúlra számítva 0,03 milliliter kell egy nyúlnak beadni. Tehát amikor beszélünk arról, hogy egy nyúlnak a vakcinát adod be, és ott egy köböt adol be minden oltószerből, akkor ez azt jelenti, hogy az egy köbnek csak a harmad része. 0,03 köböt adol 10 kilóra. Tehát, hogy itt egy 5 kilós nyúlról van szó, akkor csak 0,015-öt, ha pedig attól kisebbtől, akkor már szinte mérhetetlen. Éppen ezért célszerű az egészet úgy adagolni, hogy venni kell ilyen ampullákba vizet, amivel az injekciót is szokták feloldani, és abba ki kell számolni, hogy hány kis nyúlra szeretnéd, és annyi vízzel, tehát sima matematika, kiszámolod, hogy milyenre kell higítani. Fontos, hogy ez az Invermectin-szer nagyon nehezen oldódik, tehát itt nem elég csak egy simán összerázni, hanem elég sűrűn kell összerázni minden egyes oltás előtt, és ténylegesen azt a mennyiséget kiszívni, amire épp szükség van. Úgyhogy én javaslom a ti számotokra, akár már fiatal korba meg lehet kezdeni az első oltások előtt. Ott nem feltétlen szükséges, hogy ezt az erős injekciót használjátok, tehát az Invermectin alapú injekciókat. Láttam Magyarországon is nyulász csoportokba feltéve különböző szereket, kérdezzetek rá, akár tablettába is van, akár kenőcs vagy csepp formájába is van. Lényeg az, hogy ki kell számolnod, hogy melyik éri meg neked jobban. Hogy most állatorvoshoz viszed, állatorvost hívsz, vagy megveszed és saját magad fogod beadni. Ha most egy házi kedvencről van szó, 1 vagy 3 nyúlról, akkor mindenképpen az állatorvost javaslom. Ha több mint 5 és folyamatosan kell ezeket a nyulakat úgymond oltani, és a többi, akkor meg kell, hogy tanuljad önmagad, esetleg 2-3 emberrel összefogva, és így meg tudod oldani. Tehát, ha jó minőségű húst szeretnél, akkor mindenképpen ezt célszerű csinálnod. Ha már viszont megvan a fertőzés, tehát megjelennek ezek a jelek, akkor mindenképpen érdemes leoltani ezzel az Invermectinnel, ugyanúgy oltásként hivatkozunk rá mi itten nyúltenyésztők, és nagyon fontos, hogy 30 napon belül ezt az oltást ismételni kell. Ha nem ismétled meg, akkor sajnos nem lesz hatásos. Átlagosan egy ilyen oltás, ami meg van ismételve, közel egy teljes évig védelmet ad. Kivéve természetesen, hogyha közben lefertőzöd a nyulaidat. Én úgy szoktam csinálni, mivel füvel is etetek, és sajnos ott tudom, hogy járnak ott állatok, fél évente ezt meg szoktam oldani, főleg azoknál, akik már mondjuk a fűszezon mikor elindul, és elkezdik kapni a füvet. Télen ezzel nem foglalkozok, hiszen ősszel ezt ők megkapják, ezt a féregírtást, de mindenképpen elindítom ugye a folyamatot tavasszal, ahogy elindul a fűszezon, ilyen május környékén, és megelőzöm az egészet. Bízok benne, hogy segíteni tudtam ezzel a videómmal is, úgyhogy ha tetszett, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, és hát
Örülök, hogyha tag leszel a csatornámon és támogatod a további videók elkészülését.